Tenki Dalma vagyok, és most pedig a Google leggyakoribb kérdéseire fogok válaszolni. Tenki... Szinte minden is meg van írva. Tenki Dalma férje. Igen, van, és 6. éve a férjem. Tehát 6 éve vagyunk házasok, és 7 éve ismerjük egymást, és talán az egy különlegessége, hogy ő is színész, és az is a kapcsolatunknak, hogy nagyon korán házasodtunk. 3-4 hónap után. Tenki Dalma testvére, ő nem lep meg amúgy a gyakori keresések között, mert ez nagyon gyakran előfordul. Nekem van egy nővérem, aki nagyon tehetséges, és egy híres színésznő, úgy hívják, hogy Tenki Réka, és igazából szerintem erre is gyakran keresnek az emberek, és nagyon szeretjük egymást. Tenki Dalma hivatása nagyon izgalmas, hiszen több is van. Az egyik ugye a színészet, és a másik pedig a gyógypedagógia, és mind a kettőt ugyanúgy a hivatásomnak érzem, és ugyanúgy szeretem mindkettőt. Tenki Dalma színház. Alapvetően színházi színésznek tartom magam, de azt gondolom, hogy ez erre lehet célzás, hogy rengeteg színházban játszottam, és rengeteg színházi szerepem volt, több mint filmes szerepem. Na és, csillagjegy. A csillagjegyem az nagyon izgalmas, mert most tudtam meg, hogy amúgy halak vagyok, és nem vízöntő, mert február 19-én születtem, ami pont a halak és a vízöntőnek a váltója, tehát igazából a két jegy között vagyok valahol félúton, és ez valóban így is van. Tenki Dalma topmodell. Hát nem viccelek.